Na, sok szeretettel köszöntök mindenkit 2020. május 5-én, Györgyi napján, így a magyar és matek érettség után. Én Katona József vagyok, a mai napnak a ceremóniamestere. Ígérem, hogy mindent megteszek azért, hogy a legkevesebb technikai malőrrel menjen végig ez a remek webinár, amely remek webináron 3 kitűnő előadónk lesz. A 3 kitűnő előadóból az egyik, az több ezer kilométerre van tőlünk, a másik 2 csak idézőjelben csak néhány 100 kilométerre. A mai napi webinárunknak a címe az élelmed, a gyógyszered első rész címet kapta, amely sejteti azt, hogy itt még további részek következnek majd a közeljövőben. A mai napot körülbelül másfél órásra tervezzük, és hát remélem, hogy minél többen tudtok csatlakozni. Akkor mindenekelőtt engedjétek meg, hogy felvezessem, vagy bemutassam az első előadónkat, aki egy kardiológus professzor Indiából. Biztos láttátok a plakáton, hogy milyen címekkel büszkélkedhet, és hogy mekkora szaktekintély a maga területén, de talán azt kevesebben tudjátok, hogy már több mint, dr. Ranjan már több mint 20 éve a DXN család tagja. Az indiai Chennaiban él, ahol állítása szerint 3 évszak van. Ez a 3 évszak, ez így néz ki, angolul idézem, hogy hot, hotter and hottest. Tehát ez a 3 évszak van, ami a melegebb és a baromi meleg, hogy finoman fejezem ki magam. A hálózatában több mint 3 millió DXN tagban, és olyan vezetők is vannak a hálózatában, nem egy koronás követ, mint például a Fatemi Ghani. 227 országban van hálózata, és legutóbb Haiti szigetén léptek be hozzá. Úgyhogy keresesen találhatnánk nála jobb, nem csak szakorvost, de olyan kardiológus szakorvost, aki ráadásul még a hálózatépítésben is otthon van. Úgyhogy ennyi bevezető után kérem engedjétek meg, hogy akkor átadjam a szót dr. Ranjannak, akinek a magyar hangja ma Krusinski Pálma lesz. Dr. Ranjan, thank you for your patience, thank you for your support, and it is your turn. Thank you, Mr. Joseph and Mr. Dibya. Good morning to everybody. So I thank I thank Mr. Dibya for giving me the opportunity to talk to you. Jó reggelt kívánok mindenkinek, köszönöm Józsi, köszönöm Debia. Először is szeretném megköszönni Debiának, Mr. Debiának, hogy meghívott előadni. Yeah, it's a great pleasure for me to share some of my experience with the DXN products. És hatalmas öröm számomra, hogy megoszthatom veletek a DXN termékekkel való tapasztalatomat. I have been a DXN member since 2000, when the business started in India. Én 2000-től vagyok a DXN tag, abban az évben indult be a DXN üzlet Indiában. And I'm very thankful to my sponsor, Professor Vaspalaya and Dr. Ratna, for having introduced me to DXN. És a szponzoraimnak is nagyon hálás vagyok azért, ők is orvosok, hálás vagyok azért, hogy bemutatták nekem a DXN üzleti lehetőségét. I'm an allopathic doctor, a cardiologist, practicing for more than 35 years now. Én már több mint 35 éve dolgozok, allopátiás orvos és kardiológus szakorvos vagyok. So I think I am extremely lucky to be in DXN. És azt hiszem, igazán elmondhatom, hogy ilyen háttérrel igazán szerencsés vagyok, hogy itt lehetek a DXN-ben. Today I will focus on only few products because of want of time. Let me start with Ganoderma.
Ma csak néhány termékre fogok fókuszálni az időbeni limit miatt, és először is a Ganodermával szeretném ezt elkezdeni. All of you know that the Ganoderma lucidum is a very powerful ancient herb, and this is known to us for more than 3,000 years. Ezt már valószínűleg mindannyian tudjátok, hogy a Ganoderma lucidum, Ganoderma gomba az egy ősrégi gyógynövény, és már több mint 3000 éve ismert az emberiség számára. Most important thing is we should understand that Ganoderma has important health benefits. Nagyon fontos, hogy tudjuk, hogy a Ganoderma milyen jótékony hatással lehet az egészségünkre. And also it has some medicinal benefits. Gyógyszerészeti hatásai is vannak. So health is the most precious asset what we can have. Az egészség a legértékesebb vagyon, amit birtokolhatunk. Especially during this time, the COVID time, now everybody is concerned about health. És ez különösen igaz most itt a COVID járvány időszaka alatt, amikor mindenki aggódik az egészségéért. Any amount of money cannot buy health. És akármennyi pénzünk is van, az egészséget nem tudjuk megvásárolni. So health has to be protected, and we have to be healthy as long as we live. Ezért az egészségünket táplálni kell, meg kell őrizni egész életünk során. World Health Organization defines health by not merely absence of disease, but physical health, mental health, social health, and also the spiritual health. Ugye a WHO szerint háromféle és négyféle, jobban mondva négyféle egészséget különböztethetünk meg. Az egyik a fizikális egészség, a mentális, a társadalmi, és van a lelki egészség és a spirituális egészség. So these are the four pillars of health as defined by World Health Organization. Ezek az egészség alappillérei. And especially for protecting the health, to have a healthy life, food plays a major role. És nagyon fontos szerepe van az élelmiszernek az életünkben. So 4,500 years back, 2,500 years back, Hippocrates said that let food be your medicine and medicine be your food. Ugye már Hippokratész is mondta Krisztusra 450-ben, aki egyébként a modern orvostudomány atyának is tartunk. Ő mondta, hogy legyen az élelmiszered a gyógyszered, és a gyógyszered így az élelmiszered. Food as a medicine is a powerful concept. És ez egy nagyon fontos fogalom, hogy az élelmiszert gyógyszerként gyógyszerként tekintsünk. Yeah, when we talk about food, we talk about the balanced diet as well as a healthy diet. Amikor élelmiszerről beszélünk, akkor a kiegyensúlyozott és egészséges étkezésről beszélünk. So we need both macronutrition and micronutrition. Makro- és mikrotápanyagokra is szükségünk van. And the macronutrition being carbohydrates, fats, and proteins. A makrotápanyagok között itt a proteineket értem, a szénhidrátokat értem, és a tejalapú élelmiszereket értem. So they need to be in a balanced proportion so that the food helps us to protect the health. Ezeket az élelmiszereket kiegyensúlyozott mennyiségben kell fogyasztani, hogy az egészségünk is tudják védeni az egészségünket. Yeah. Coming to the micronutrition, we need vitamins, minerals, and trace elements. Ha pedig megnézzük a mikrotápanyagokat, akkor itt vitaminokra és ásványi anyagokra van szükségünk. Micronutrition plays a major role in cellular metabolism and function.
És nyomelemekre, vitaminokra, ásványokra és nyomelemekre van szükségünk. Ezeknek nagyon fontos szerepük van az egész szervezetünk működésében. Different parts in the world, they have their own food habits. A világ különböző részein az embereknek különböző étkezési szokásaik vannak. Traditionally, they have been followed for thousands of years. A legtöbbet hagyományosan már több ezer éve követik. But unfortunately, what is happening today is the change in the food and the diet habits have led to malnutrition and various lifestyle diseases. De mi történik ma? Annyira megváltozott a világ, és másképp étkezünk, hogy ma nagyon sokan hiányosan táplálkozunk, és az életstílusunkból kifakadóan megbetegszünk. Especially today, we lack in micronutrition and the fast foods, which are very harmful to us. Manapság különösen a mikrotápanyagok hiányoznak az étrendünkből, és nagyon sok gyorséttermi ételt fogyasztunk, és ez károsan hat az egészségünkre. So the important aspect of Ganoderma is that it can never become a poison, it can only be a medicine. A Ganodermával kapcsolatban nagyon fontos azonban kiemelni azt, hogy soha nem mérgező, ez csak is gyógyszer lehet. And to talk something about Ganoderma, it's called as the king of herbs. A Ganodermát a gyógynövények királyának is nevezzük. It is known to us for more than 5,000 years, especially in traditional Chinese medicine. Már több mint 5000 éve ismert az emberiség számára, különösen a hagyományos kínai gyógyászatban alkalmazzák. Now the modern research has shown that it has more than 400 active ingredients and powerful alkaloids. És a mai modern tudományok is kimutatták, hogy a Ganodermában több mint 400 aktív összetevő, és nagyon erős alkaloid összetevők találhatóak. So Ganoderma, apart from having nutritional benefits, it has medicinal benefits, the therapeutic benefits. És a Ganodermát nem csak tápláló hatása van, de terápiás célra is alkalmazhatjuk. Let me go quickly through the ingredients of Ganoderma. It contains polysaccharides, organic germanium, adenosine, triterpenoids, and ganoderic essence. Megmutatnám nektek gyorsan, hogy mit is tartalmaz a Ganoderma, poliszakaridokat, szerves germániumot, adenozint, triterpenoidokat és Ganoderma essenciát. Ganoderma is called as Lingzi in China and Reishi in Japan. Lingzinek hívják Kínában, és Reishinek hívják Japánban. The important thing that what we should remember is that Ganoderma acts on the body. Amit nagyon fontos mindig kiemelnünk, hogy a Ganoderma a testre van hatással. And by treating the body, it treats the disease. The body treats the disease. És ha a testünket gyógyítjuk, akkor a testünk képes lesz a betegségekkel felvenni a harcot és meggyógyítani minket. Let me quickly go through the constituents, active constituents of Ganoderma. Nézzük meg a Ganoderma néhány aktív összetevőjét. I shall not go through in detail, but to mention few things. Nem fogok nagyon mélyen ebbe belemenni, de megemlítenék néhány dolgot. It contains polysaccharide fractions. Poliszacharidokat tartalmaz, poliszacharid részeket. The ganodern A, B, and C, they can balance the blood sugar. Többek között olyan poliszacharidokat, mint a ganoderán A, B, ganoderán C. Ezek GA-beta-glucan. igen? Yeah, GA-beta-glucan, it's an anti-inflammatory. Ezek kiegyensúlyozzák a szervezetet, tartalmaz beta-glukánokat is, GA-beta-glukánokat, ezek gyulladáscsökkentő hatással rendelkeznek. Beta-D-glucan is anti-tumor and immunomodulating. Beta-D-glukánt is tartalmaz, ez egy tumorellenes
immunrendszer stimuláló hatással rendelkező poliszacharid. GZ polysaccharide fraction has got anti-tumor, that's anti-cancer effect. A GZ poliszacharid pedig a rákos sejtekkel győzi le a szervezetben. Various fractions of ganoderic acid, they balance the cholesterol in our blood. A ganoderma savaknak a részecskéi képesek a koleszterin szintünket kiegyensúlyozni. Oleic acid and linseed, they are anti-allergic. Az allergia, a linzi 8 például, ez egy részecskéje, az allergiás rohamokat csökkenti, az allergiával veszi fel a harcot. The alkaloids present in Ganoderma, they are very powerful cardiotonic. A ganodermában található alkaloidok nagyon fontosak a szív egészsége szempontjából. It has antiviral properties. És vírusellenes hatása is van a ribonuklein savnak. Ganoderstoterone protects our liver. A ganoderstoterone a májunkat védi. And various fractions of ganoderic acids, they have angiotensin converting enzyme inhibiting effect. That's ACE inhibiting effect, reduces the blood pressure, and is a very powerful heart tonic. És a ganoderma savak nagyon fontosak a szív számára, mert megakadályozzák a vérrögök kialakulását a szervezetben. One of the powerful ingredients present in Ganoderma is adenosine, which is an antiplatelet vasodilator, meaning that increases the blood flow by dilating the blood vessels. It's an analgesic and a muscle relaxant. Kiemelném a ganoderma adenozin tartalmát is. Ez egy értágító hatással bíró részecske, és a fájdalomcsillapító, illetve izomlazító hatással is bír. This adenosine is naturally present in Ganoderma in higher concentration, and adenosine is present in every cell in the body. Az adenozin a ganodermában nagyon magas koncentrációban található meg, és igazából a szervezetünk minden sejtjének szüksége van rá. Adenosine triphosphate is the primary source of energy to every cell in the body. Igazából ez az első számú fontosságú részecske a sejtjeink egészsége energiája szempontjából. The uridine and uracil fractions, they act on the immune system, have antiviral effects. Az uridin és az urazil az immunrendszerünkre vannak jó hatással, és vírusellenes hatásuk is van. And various glycoproteins, they are anti-tumor. A glükoproteinek pedig a rákos sejtek elszaporodását akadályozzák meg. And recently they have isolated ganamycin A and B, which are antibiotics, and they have been tested in various infections. The trials are going on. És jelenleg is folynak tesztek, kutatások a ganomicin A és B részecskékkel kapcsolatban, melyek antibiotikum jellegű hatást fejtenek ki a szervezetre. But its usage has to be established by further studies. De ezt még meg kell erősítenünk további kutatásokkal. As all of you know, one of the powerful antibiotic, the penicillin, is derived from a fungus, Penicillin notatum. It's called the queen of antibiotics. Ahogy valószínűleg sokan tudjátok, például az egyik leghatásosabb antibiotikum, a penicillin, is egy gombából származik. And day in and day out, I prescribe injection penicillin for patients with rheumatic heart disease. És ezt például sok reumás szívbetegnek is fel szoktuk írni. So maybe that ganomycin can become a very powerful antibiotic in the future from Ganoderma. Tehát az is lehet, hogyha a kutatások megerősítik, hogy a ganomicin A és B fontos antibiotikumok lehetnek, a Ganodermából származó antibiotikumok lehetnek a jövőben. Especially Ganoderma has got two powerful role to play in our health. One is the prevention, other is the medicinal benefit. A ganodermának két nagyon fontos szerepe van a szervezetünkre, az egészségünkkel kapcsolatban.
megvédeni az egészségünket, és megelőzni a betegségeket. So I mentioned that the Ganoderma acts on the body. Ahogy mondtam, a Ganoderma a testre van hatással. There are three powerful actions of Ganoderma on the body. Három területen van nagy hatással a Ganoderma a szervezetünkre. One is a detoxification function, Az egyik a méregtelenítő hatás, then immunomodulation, a másik az immunomodulás, az immunrendszer and szabályozó hatás, the vasodilating effect, meaning that increases the blood flow to every cell in the body, every organ in the body. és az értágító hatás, ami azt jelenti, hogy a szervezetünkben a vér könnyebben, jobban fog áramlani. So the detoxification function is one of the unique action of Ganoderma. The RG, the Rishi Gano, is for detoxification. Tehát a méregtelenítő hatás nagyon fontos a Ganodermával kapcsolatban. Erre a legjobb az RG Reishi Gano termékünk. And in allopathy, we talk about the oxidative stress caused by the free radicals. Manapság nagyon sokat beszélünk az oxidatív stresszről, amit a szabad gyökök okoznak. The most powerful antioxidant is known to us is ginseng. Az egyik leghatásosabb, leghatékonyabb antioxidáns, amit ismerünk, az a ginseng. But Ganoderma is 5 times more powerful like ginseng. De a Ganoderma még ennél is, a ginsengnél is 5-ször erősebb, hatékonyabb. The ORAC value of ginseng is around 5,000. A ginseng hatékonysága egy ilyen 5000 részecskéből áll. The ORAC value of Ganoderma, that is a measure of the antioxidant activity, is 23,000. Tehát ezek a részecskék, amikkel az antioxidáns hatását mérjük, a ginsengben 5000 körül van, míg a Ganodermában 23,000. So when the free radical is eliminated from the body is protected from the bad effects of free radicals. Tehát, hogyha méregtelenítjük a szervezetet, és megszabadulunk a szabadgyököktől, lelassítjuk az öregedés folyamatát. Free radicals, excessive production and accumulation of free radicals in the body is associated with premature aging, cancer, heart disease, and other deadly diseases in the old age. A szabadgyökök nagy mennyiségben elraktározódnak a szervezetben, az nem csak idő előtti öregedéshez vezet, de a rákos sejteket is megszaporítja, illetve szívbetegedhet. By consuming Ganoderma, we have the powerful antioxidant effect, which primarily can contribute to prevention of diseases, especially the lifestyle diseases. Ha Ganodermát fogyasztunk, azzal könnyen hozzájárulunk az antioxidáns hatáshoz, a méregtelenítéshez, és így az életstílusunkból következő betegségeket meg tudjuk akadályozni. Another powerful effect of Ganoderma on the body is the immunomodulation. A Ganoderma másik fontos testre gyakorolt hatása az az immunomoduláns hatás. The polysaccharide fraction and ganodic acid has a highest effect of as an immunomodulator. A poliszaccharid tartalma és a Ganoderma sav tartalmának köszönhetően kiemelkedő hatása van az immunrendszerre. Primarily, it increases the production of interleukin 1 and 2 and interferon. Növeli az interferonok és az interleukinek számát a szervezetben. And they are primarily interleukin 1 and 2 and interferon. They are very important to us in promoting our immunity. És ezeknek az interleukineknek és interferonoknak főleg az immunitásunk szempontjából van fontos szerepük. Ganoderma can both increase the humoral as well as cell-mediated immunity. A Ganoderma képes az immunitást, az ellenállást növelni testnedvi és sejt szintjén is növelni.
If we talk about the immunity, we talk about the general immunity and the specific immunity. Amikor az immunitásról beszélek, ezt egy általános immunitásra és specifikus immunitásra is értem. So specific vaccines are available for preventing many of the infections, both bacterial and viral. Manapság már nagyon sok baktérium és vírus okozta betegségre elérhető már védőoltás. Especially in children and people in old age, the immunity is very critical because they are liable for any kind of infection. Főleg a kisgyerekekben és az idős emberekben az immunrendszer már gyengült, és jobban ki vannak téve a betegségeknek. And when you consume Ganoderma, your immunity is good. It promotes good immunity. De ha Ganodermát fogyasztasz, akkor ellenállóbb az immunrendszered, mert segíti, növeli az immunitást, az ellenállást. Another effect of Ganoderma on the immune system is being a powerful immunomodulator. It can modify hyperimmune status. A másik fontos tulajdonsága a Ganodermának az immunrendszer szabályozásában az, hogy segít az immunrendszer túlműködését is megakadályozni. So we know about various autoimmune disorders like rheumatoid arthritis, polyarthritis nodosa, systemic lupus erythematosus. There are so many conditions which belong to that category, and Ganoderma is able to address those disorders. Ez főleg az autoimmun megbetegedésekben szenvedők számára fontos tulajdonság. Nagyon sok autoimmun betegség létezik manapság. Az egyik legismertebb például a reumatoid arthritis, és ezeknek az emberek számára fontos Ganodermát fogyasztani. By improving the immunity, modulating the immunity, it can also kill the cancer cells. So that's why it's a very powerful anti-cancer agent. Ha az immunrendszerünk megfelelően működik, egyensúlyban van, akkor a rákos sejteket is képes elpusztítani. The third action of Ganoderma on the body is improving the blood circulation. That is by dilating the blood vessels and improving the blood circulation. A következő fontos hatása a szervezetre gyakorolt hatása a Ganodermának, az az értágító hatása, vagyis javítja a vérkeringést. This effect is mediated by adenosine and guanosine, which are powerful vasodilators. Ezt az adenozinnak és a ganoolajnak köszönhetően éri el. So when the blood circulation is more, oxygen is good, the nutrition is good. So every cell requires proper oxygen and nutrition, and the microcirculation is very, very critical in carrying these nutrients to every cell. Tehát, hogyha a vérünk megfelelően tud áramlani a szervezetünkben, ez azt jelenti, hogy minden sejtünk több oxigénhez jut, és a tápanyagok is könnyebben eljutnak a sejtekhez, és ez a mikrokeringés szintjén is nagyon, nagyon fontos. So every organ function is dependent on blood flow, good blood flow, especially in the old age. Minden egyes szervünk működése a jó véráramláson múlik, és ez kifejezetten időskorban lesz nagyon fontos. To increase the blood flow from head to foot, we do not have any medications. És arra, hogy a véráramlást növeljük, nem léteznek gyógyszerek. Especially on the microcirculation, to improve the blood flow, there is no specific drug. Főleg a mikrokeringésre vonatkozóan, tehát a mikrokeringés serkentésére nem léteznek gyógyszerek. So as cardiologists know, we ask all our patients to have a brisk walk every day for 30 minutes, which is translated into good blood circulation. És ezt mi kardiológusok is ki szoktuk emelni a betegeinknek, hogy hogyan tudják a mikrokeringésüket napi szinten fokozni.
So walking is the best medicine. A séta nagyon fontos. It also improves the immunity. Az immunrendszert is erősebbé tudjuk tenni. Ganoderma has also got the antiplatelet effect. A ganoderma például a vérrögöket is képes eloszlatni. So both vasodilating effect and the antiplatelet effect improves the blood circulation in the microcirculation. Tehát kiemelni, hogy az adenozin és a guanozinnak köszönhetően ugye nem alakulnak ki vérrögök, és tágabbak lesznek a vérerek, tehát meg tudjuk előzni a trombózist. When the microcirculation is good, your cell health is good. Ha a mikrovérkeringésünk jó, akkor az egészségi állapotunk is jó. So Ganoderma also protects the blood vessels, the vascular system. Tehát a ganoderma a véredényeinket is védi. So vascular system is the largest system in our body. Az egész érrendszerünket védi. Az érrendszerünk a legkiterjedtebb rendszer a szervezetünkben. And heart has to pump the blood throughout our blood vessels. Which runs into so many thousands of kilometers. És ezen az érrendszeren keresztül a vérünk több kilométert is megtesz, hogy elérjen minden szervünkhöz. So the higher concentration of adenosine and guanosine present in Ganoderma protects the vascular system and improves the microcirculation, which is very critical for the cell health, tissue health, organ health. És hogyha javítjuk a mikrokeringésünket, az érrendszerünket, ez nagyon fontos a sejtek szintjén, a szövetek szintjén és a szervek szintjén. So, Ganoderma, to summarize, it has got a very powerful effect. The three major actions on the body. One is the detoxification function, second is the immunomodulating function, and third is the vasodilating function effect. Tehát, hogy még egyszer összefoglaljam, röviden a ganodermának 3 területen van kiemelkedő hatása a szervezetünkre. Az egyik a méregtelenítés. Cannot see a slide anymore. Yeah. I'm going to go through a lot of slides, so because I want the basics to be covered. Yeah. Tehát 3 területen van. 3 areas. So consuming Ganoderma overall gives us good health. Tehát 3 területen van kiemelkedő hatással a szervezetre, ahogy mondtuk, a méregtelenítés, az immunrendszer szabályozása és az véredények az erek tágítása szintjén, és ha ganodermát fogyasztunk, akkor általánosságban tudjuk az egészségi állapotunkat javítani. Ganoderma also helps in certain diseases. A ganoderma bizonyos megbetegedések esetén is segítségünkre tud lenni. Because of its anti-inflammatory effect, it's a natural painkiller with absolute safety. Gyulladás csökkentő hatással rendelkezik, ezért természetes fájdalomcsillapítóként is használhatjuk teljes biztonsággal. It can help in various painful situations like typically rheumatoid arthritis. A nagyon fájdalmas betegségek esetén, például az előbb említett reumatoid arthritis esetén is segítségünkre lehet. Various fractions present in Ganoderma, lenostan, linseed, cyclooctasulfur, they have anti-allergic properties and they can be helpful in allergic disorders. A ganodermának allergia ellenes hatása is van, számos olyan összetevőt, lanosztánt, linseed, oktoszulfurt tartalmaz, amelyek képesek az allergiás reakciókkal immunrendszer szintjén felvenni a harcot. It has got a very powerful anti-cancer effect. Nagyon hatékony rák ellenes hatással is rendelkezik. And along with the radiation, chemotherapy, or surgery, if you consume
the mega dose of Ganoderma lucidum, that's around 22 to 24 grams of Ganoderma every day, it can help in many cancer patients. A ganodermának tehát rákellenes hatása is van, kiegészítő terápiaként alkalmazzák már 77-től a rádióterápia, a kemoterápia vagy a sebészeti beavatkozás mellett, és bizonyított hatása van, hogyha naponta több mint 22 grammot fogyasztunk el belőle. My first experience and testimonial was on a blood cancer patient who recovered from a very bad state. Nekem is van személyes tapasztalatom vérrákban szenvedő betegtől, aki meggyógyult és jelenleg jó egészségi állapotnak örvend. That's way back in 1999, before DXN started his operations in India. És ez még 1999-ben volt, mielőtt a DXN még megkezdte volna a hivatalos működését Indiában. Now there are thousands of testimonials where cancer patients have recovered from consuming Ganoderma. Mára már több ezer tapasztalatról tudnék beszámolni, ahol a betegek Ganoderma fogyasztásnak is köszönhetően meggyógyultak a rákos betegségekből. It's important to remember that megadose has to be given for cancer patients. That's 22 to 24 grams every day. Fontos, hogy a rákos megbetegedések esetén megadózist napi 22-24 grammot fogyasszunk a Ganodermából. It regulates the blood pressure by its ACE inhibiting effect. A Ganoderma a vérnyomásunkat is tudja szabályozni. And nowadays young people are becoming hypertensive or diabetic, and Ganoderma consumption definitely can help them. It's a very powerful heart tonic. Tehát a Ganoderma tud a magas vérnyomás esetén is segíteni, azáltal, hogy összehúzza, tehát az ereket kitágítja. Manapság nagyon sok fiatal és szenved cukorbetegségben, magas vérnyomásban, és a Ganoderma fogyasztás, ez nekik is nagyon hasznos lehet. Ganoderma balances the cholesterol and the triglyceride levels in the blood. A Ganoderma egyensúlyba hozza a vér koleszterin és triglicerid szintjét. And probably it can also increase the HDL, and all these benefits makes Ganoderma a powerful heart tonic. It's a cardioprotective. És növeli a HDL szintet is a vérben, és mindezekkel együtt a Ganoderma nagyon hasznos a szív egészségének a védelme szempontjából. It's a powerful brain tonic. It improves the memory, sleep function, and makes you brisk and active. A Ganoderma az agyra is jótékony hatással bír, javítja a memóriánkat, az alvást, és éberek, aktívabbak leszünk a fogyasztásától. Ganoderma also got the spiritual function, increases the spiritual potency, and that is why Buddhist monks have been taking it regularly. A Ganodermát a buddhista szerzetesek is szívesen fogyasztják, mert úgy hívják, hogy a spirituális potencia gyógynövénye. Ganoderma can balance the blood sugar, so it is very helpful in diabetic patients. A Ganoderma képes csökkenteni a vércukor szintjét, ezért nagyon fontos a cukorbetegek számára. It can act as an insulin sensitizer. Az inzulin szintet képes kiegyenlíteni. It helps in diabetic complications, especially in diabetic foot and diabetic neuropathy. Segít a diabétesz következményében kialakult egyéb betegségek, például a cukorbeteg láb és egyéb komplikációk leküzdésében. And it can help in chronic ulcers because of
as one of the diabetic complications, which is very common. Minden minden gyakori cukorbetegséggel kapcsolatos komplikáció leküzdésében hasznos. Ganoderma is a powerful liver tonic, heart tonic, brain tonic, and kidney tonic. Például az előbb visszatérünk, az idegbetegségeket említette a doktor úr, abban is hasznos. Illetve a Ganoderma a májunkat is védi, nagyon hasznos a májunk védelme szempontjából. The organic germanium stimulates and improves the various brain functions. A szerves germánium stimulálja és javítja az agyunk működését. When you consume Ganoderma for a long time, it helps you to rejuvenate and also helps you to regenerate your cells. Ha hosszú időn keresztül fogyasztod a Ganodermát, az segít megfiatalítani és helyreállítani a sejtjeidet. Especially the cell regeneration function has got a direct role to play in the old age. A sejtmegújulás nagyon fontos, különösen időskorban. Ganoderma is a powerful adaptogen, and this adaptogen. Yes? Yeah, correct. Egy nagyon hatékony adaptogén. And this powerful adaptogen function protects our health and prevent diseases. És mivel nagyon hatékony adaptogén, képes megvédeni a szervezetünket a betegségekkel és a vírusokkal szemben. It's a very powerful anti-stress herb. Egy nagyon fontos stressz leküzdő gyógynövény. And stress is a major killer. A stressz egy nagy gyilkos. By calming the mind, by detoxification, it can reduce any kind of stress so that it can protect our health. De ha rendbe tesszük az elménket, ha méregtelenítünk, akkor a stressznek is könnyebben ellent tudunk állni. When it comes to the benefits on the heart, it has got multiple benefits: the antiplatelet effect, the vasodilating effect, the ACE inhibiting effect, BP lowering effect, the blood sugar lowering effect, cholesterol, all these things we talked about, and the stress. And Ganoderma, by controlling these risk factors, it acts as a very powerful heart tonic. A Ganodermának a szívre is nagyon jó hatása van, például a már említett vérrög kialakulást megelőző hatás, az értágító hatás, az angiotenzin konvertáló enzim hatás, ami azt jelenti, hogy az ereket megakadályozza, az erek összehúzódást, ezáltal csökkenti a magas vérnyomást, a vér cukorszintjét is képes levinni, a koleszterin szintet is képes levinni, és egy nagyon hatékony stressz leküzdő gyógynövény is, tehát nagyon hatékony a szívünk védelme érdekében. For want of time, I have given a very brief presentation, and about Ganoderma, there is so much of literature available, and especially if you go to PubMed, www.pubmed.gov, you have thousands and thousands of research papers on Ganoderma. Én most csak egy nagyon rövid előadást tartottam nektek a Ganodermáról, de ha mélyebben el szeretnétek mélyíteni a tudásotokat, akkor a PubMed oldalon www.pubmed.gov nagyon részletes szakirodalmat találhattok a Ganodermáról. And the modern research has been done in Ganoderma for the past 40 years now, and mostly on animal models. Now they are doing human trials, especially in cancer, HIV, and other diseases. A Ganodermával kapcsolatos modern irodalom 40 éves publikációkkal, 40 éve rendelkezik publikációkkal, és nagyon sok emberi betegséget vizsgáltak, a Ganoderma hatását a betegségekre, például a rákra, vagy az AIDS-rel kapcsolatban. So when you talk about the evidence, this is our textbook of cardiology. The
Editor is Braunwald, Eugene Braunwald. He is the father of cardiology, modern cardiology. And in this book, there is a chapter 51, which discusses about the complementary and alternative approaches to management of patients with heart disease. És ha még további irodalomra vagytok kíváncsiak, akkor itt van például ez a kardiológiai szakkönyv, amelyben tapasztalatokat is olvashattok. Ez egy Braunwald doktor adta ki, ez egy nagyon fontos kézikönyv nekünk kardiológusoknak, és ennek az 51. fejezete foglalkozik a gyógynövények és a Ganoderma szívre tett jótékony hatásaival is. So in that chapter, they talk about the green algae, that is our spirulina for micronutrition, and the Ganoderma lucidum, which helps the heart, protects the heart, and helpful in heart patients. Tehát, ahogy mondtam az előbb, itt láthatjátok, hogy ennek a kézikönyvnek az 51. fejezete kiemeli a zöld algát, ez nálunk spirulina formájában található meg, és a ganodermát is, amely védi a szívet és javítja a szív funkcióit. This is our Indian Heart Journal. Ez pedig egy indiai kardiológiai magazin. And in this September-October 2018 issue, there was a full original article on Ganoderma, how it can help heart patients. És itt is volt 2018. szeptemberében és októberében hosszú oldalakon keresztül taglaltuk a Ganoderma jótékony hatását. And this paper study concludes saying that the polysaccharide fraction of Ganoderma is a potent antioxidant against pathogenesis of atherosclerosis in stable angina and high-risk patients. És ebben arról is szó volt, hogy a ganodermában található poliszakkarid peptidek hogyan tudják felvenni az ateroszklerózissal és a magas rizikós betegekben a szívbetegségekkel a harcot. Actually, I was so surprised when I saw this the Ganoderma being mentioned in my textbook of cardiology and also in our Indian Heart Journal, mentioning that how it can help and protect heart patients. Én is nagyon izgatott lettem, amikor megláttam ebben a magazinban, hogy azt taglalják, hogy a Ganoderma milyen jó hatással tud lenni a szívpanaszokkal küzdő betegek esetében. If you want to have more information, kindly go through the PubMed. You can get the entire the publications, research articles. Ha többet szeretnétek erről tudni, akkor legyetek szívesek is a PubMed oldalon keressetek rá ezekre a publikációkra. And I shall briefly mention about the other products, spirulina, the blue-green algae. It has got multiple health benefits. És most röviden megemlíteném a spirulinánkat is, ezt a kék-zöld algát, mert számos jótékony hatása van az egészségünkre. Spirulina contains 65% digestible protein. A Ganoderma 65%-ban tartalmaz könnyen emészthető proteint. It has got vitamins, minerals and trace elements which are necessary for our body. A szervezetünk számára szükséges vitaminokat, ásványanyagokat és nyomelemeket is tartalmazza. It increases the hemoglobin levels. Növeli a hemoglobin szintet. Especially in third world countries, anemia is a major disorder which leads to many diseases. A harmadik világbeli országokban nagyon nagy probléma a vérszegénység, az anémia, és ott előszeretettel alkalmazzák ennek a kezelésében a spirulinát. When you have a good hemoglobin, at least 12 grams percent hemoglobin in the blood, that can carry more oxygen and nutrition to every cell in the body, and it's very important to know that spirulina
corrects the anemia. Nagyon fontos, hogy a vérünkben a hemoglobin szint megfelelő legyen, minimum 12 g, mert ekkor tud az oxigén megfelelő mennyiségben áramlani a vérben és eljutni a sejtjeinkhez, és a spirulina ebben segít, tehát ezért van nagyon fontos szerepe a vérszegénység leküzdésében. Spirulina was declared by the United Nations in the World Food Conference in 1974 as the best food of the future. 1974-ben az Egyesült Nemzetek konferenciáján a spirulinát kikiáltották a jövő számára a lehető legjobb élelmiszernek. So there is a worldwide spirulina campaign, the IMSAM, which is meant for fighting the anemia and malnutrition, especially in the third world countries. És létezik egy nemzetközi spirulina kampány is, amelynek a célja az, hogy az alultápláltsággal, hiányos táplálkozással és vérszegénységgel megküzdjön, főleg a harmadik világbeli országokban. And Mrs. Sarah Obama, Obama's grandmother, she lives in Kenya and she is a brand and ambassador for IMSAM. Sarah Obama, Barack Obama nagymamája nagykövete volt ennek a kampánynak Kenyában. So anemia and malnutrition is a major disease all over the world, and our spirulina is a high quality spirulina according to the WHO standards, and consumption of spirulina we can take care of our nutrition, especially micronutrition, and improve our hemoglobin. Tehát, ahogy említettem, a hiányos táplálkozás, alultápláltság, vérszegénység kiemelkedő probléma manapság. A mi spirulinánk az egy magas minőségű spirulina, és fogyasztásával fel tudjuk venni a harcot ezekkel a betegségekkel, és különösen fontos mikrotápanyagokat juttathatunk be a szervezetünkbe. And few points about Morinzi. És akkor néhány pontban beszélnék a Morinziről is. Two scientists to mention, they did a lot of work on the Morinzi. One is Dr. Neil Solomon and Ralph Henneke. Két tudós is dolgozott, folytatott kutatásokat a nonival kapcsolatban, dr. Neil Solomon és dr. Ralph Henneke. Morinzi contains prozeronase, which is one of the powerful alkaloids, and it is converted into zeronin. The zeronin is an alkaloid, and it protects the cell wall and improves the cell wall function. A noni proxeronint tartalmaz, és a noniban találhatók öxeronin molekulák, amik nagyon fontos aminossavak. So it contains damnacanthal, which has got anti-cancer effect and stimulates the immune system, and it can help in chemotherapy or radiation treatment. És ezért ez a termék nagyon hasznos tud lenni a rákkal küzdő betegek számára, mert stimulálja a természetes ölősejtek működését, tehát képesek elpusztítani a rákos sejteket, illetve az immunrendszer működését is serkentheti. Another powerful component of Ganotherway is scopolamine. A másik nagyon fontos összetevője a ganodermának az a szkolopetin. It has got specific COX-2 inhibition. Mert képes a COX-2 enzimre hatással lenni. COX-2 enzyme. And it's a natural painkiller. It's a natural painkiller. Tehát természetes fájdalomcsillapító és természetes fájdalomcsillapító és görcsoldó hatása van. So scopolamine present in Morinzi can help in painful situations.
És pontosan ezért a morinziben található szkolopetin nagyon hasznos lehet, hogyha fájdalommal nézünk szembe. It's a precursor of serotonin, which is responsible for our mood, and it's called as a feel good hormone. So it can help in fighting anxiety and depression. A morinzi nagyon fontos például a szorongásra és depresszióval küzdő emberek számára, mert növeli a szerotonin hormon szintjét. So there is a long list of nutraceuticals here. Tehát növeli a szerotonin szintet, a szerotonin úgy is hívják, hogy boldogsághormon. Tehát egy nagyon hosszú listánk van. So to summarize the various functions of morinzi, it's an adaptogen, it's alkaline, it is antioxidant, it has got a low glycemic index, it can act as a painkiller, and it's immunomodulator. Tehát egy nagyon hosszú listát hozhatnék arról, hogy mi mindenre jó a morinzi, de röviden csak azt emelném ki, hogy egy nagyon hasznos adaptogén, egy lúgosító termék, antioxidáns hatással bír, alacsony a glikémiás indexe, görcsoldó, gyulladás csökkentő hatással rendelkezik, és javítja az immunrendszer működését. So when you consume morinzi around 30 to 60 ml every day, it can protect your health by its various actions. Tehát, hogyha napi szinten fogyasztasz morinzit, minimum egy olyan 30 vagy 60 millilitert, akkor mindezt a jó hatást elérd a szervezetedre. Sok funkcióban segít. So a word about lion's mane. Lion's mane has got various nutrients. Ejtenék néhány szót gyorsan a lion's mane oroszlánsövény gombáról is. Polysaccharides, peptides, fatty acids, adenosine and cholinolic acid. Ez is számos jótékony hatással bír. Itt is glukán poliszakaridokat, polipeptideket, zsírsavakat, adenozint és olajsavakat találhatunk meg. Especially lion's mane improves the production of nerve growth factor, that is NGF, which can help in brain disorders and neuropathies. Különösen fontos az agy egészségének megőrzése, az agysejtek egészségének megőrzése szempontjából. Next, few words about cordyceps. Néhány szót a cordycepsről is ejtenék. Cordyceps also has various nutrients and health benefits. Itt is számos tápanyagot és egészségre gyakorolt jó hatást emelhetnék ki. Especially it is good for the heart. It improves the cardiovascular health, respiratory health, and good for the kidneys. Először is azzal kezdem, hogy a szív számára ez egy nagyon fontos gomba, a szív és az érrendszer egészségét nagyban javítja, és különös, tehát továbbá a légzőszervi megbetegedések esetén javítja a légzést, javítja a máj, a vese és a tüdő működését is. So within this short time given to me, I have elaborated more on Ganoderma and discussed a few important points about spirulina, morinzi and cordyceps. Tehát most csak ennyi időm volt, hogy megemlítsem ezeket a termékeket, de én többet is tudnék a ganodermáról, spirulináról, cordycepsről beszélni. So the best investment what you can do is investment on your health. De ezt fontosnak tartom, mondjam, hogy a legfontosabb befektetés, a legjobb befektetés, amit valaha is tehet, az az egészségedbe való befektetés. So health is very precious to us, and it cannot be bought by any amount of money. Az egészségünk nagyon fontos, nagyon értékes számunkra, és akármennyi pénzed is van, az egészséget nem tudod megvenni. It's our duty to protect our health. Tehát kötelességünk védeni az egészségünket. And take care of our family health.
És az is, hogy a családtagjaink egészségére vigyázzunk. When health is gone, everything is gone. Ha az egészség elment, akkor minden elment. Any amount of money may not compensate for that. Akár mekkora összegű pénzünk is van, nem tudja kompenzálni az egészség elvesztését. So I'm sure that you will focus on your own health by consuming this product, DXN product. Tehát biztos vagyok benne, hogy oda fogsz figyelni a saját egészségedre a DXN termékei fogyasztása által. Whatever the information I have shared with you, it's the basic understanding about these DXN products, 4 DXN products. And as Swami Vivekananda says, wisdom lies not in the amount of knowledge acquired, but the degree of its application. Amiket én most megosztottam veletek, azok az alapvető információk a DXN termékekkel kapcsolatban, de fontos számomra ez mondani, hogy a bölcsesség az nem az összeszedett tudás mennyiségétől függ, hanem attól, hogy milyen fokon tudod azt alkalmazni. So whatever knowledge we have acquired, we should use it for our benefit, and especially the DXN products will protect our health. Tehát bármennyi tudást is szedtünk össze, fontos, hogy azt megfelelően alkalmazzuk, és hogy védjük az egészségünket. In this COVID situation, with the specific reference to our 2 products, one is Ganoderma and other is Spirulina, which can improve our immune status and definitely help to prevent not only COVID infection, any kind of infection by upgrading our immunity. És különösen most ebben a COVID-19-es szituációban kiemelném 2 termékünket, a Ganodermát és a Spirulinát, mert javítják az immunrendszer működését, és megelőzni nem csak a koronavírus, hanem bármilyen vírus, bármilyen fertőzés kialakulását. I'm sure that you will all consume DXN products and be healthy till the last, as far as we live in this world. Biztos vagyok benne, hogy fogyasztani fogjátok a DXN termékeket, és egészségesek lesztek, amíg csak ezen a világon vagyunk. So we thank our great CEO, Dr. Lim Sujan, for giving us DXN products, powerful DXN products, and big salute to him. És tehát szeretném nagyon megköszönni itt is elnökünknek és alapítónknak, Dr. Limnek a DXN-t, a DXN termékeket, és innen is egy nagy üdvözletet küldenék neki. My DXN journey has been for 20 years, more than 2 decades. Én már több mint 20 év, tehát több mint 2 évtizede vagyok a DXN-nel. And I've enjoyed my journey in DXN. És nagyon élveztem ezt az én DXN utazásomat. DXN is one family. A DXN egy család. And apart from the monetary benefit as a crown diamond, I have the DXN family members all over the world. És én egyébként Crown Diamond szinten vagyok a DXN-ben, és vannak családtagjaink az egész világon. And to mention about the marketing part, strong marketing plan it can do, I will share my the experience in DXN. És a DXN marketing terve is nagyon erős, nagyon hatékony, és ezért osztom meg a DXN-es tapasztalatomat. I'm surprised to see that I have 3 million members under me. Számomra nagyon meglepő, hogy alattam 3 millió tag van. And I have 15 Crown ambassadors under me. És 15 Crown ambassador is van alattam. The credit doesn't go to me. It goes to the powerful marketing plan
what our CEO, Dr. Limsway has given us. De az érdem nem az enyém, az érdem az a mi nagyon erős marketing tervünké és az alapítónké, Dr. Limé. And because of the marketing plan, I have members in 227 countries. It's amazing. És ennek a marketing tervnek köszönhetően nekem 226 országban vannak munkatársaim, ez fantasztikus. So you have to trust the marketing plan. Tehát bíznod kell a marketing tervben. You have to trust the company. Bíznod kell a cégben. And you have to give your time to build up your network. És adj magadnak időt arra, hogy felépítsd a hálózatodat. When we started, we didn't have such facilities 20 years back. Mi, amikor And elkezdtük we took a lot of time to succeed. Amikor mi elkezdtük építeni az üzletet 20 évvel ezelőtt, nem állt rendelkezésünkre ennyi eszköz, mint most nektek. Now one can become a crown ambassador in just 4 to 5 years with all these technologies. Ma pedig a mai technológiáknak köszönhetően egy 4-5 év alatt könnyedén elérheti valaki a crown ambassador szintet. And you have a great crown ambassador, my friend Mr. Laszlo. És nektek is egy nagyon fantasztikus crown ambassadorotok van, az én barátom László. Last February I met him in Dubai. So we enjoy our friendship. Lacival Dubájban is találkoztam, és nagyon jó barátságban vagyunk. So trust the products, trust the system, and definitely you'll be successful. Tehát bízzatok a termékekben, bízz a termékekben, bízz a rendszerben, és sikeres leszel. Thank you all for patiently listening to me. Nagyon köszönöm mindannyiótoknak, hogy türelmesen végighallgattatok. I thank Mr. Divya, International Marketing Director, Mr. Joseph, and the other people who have helped me out to reach to you and present this webinar. Szeretném megköszönni Mr. Debiának, a nemzetközi marketing igazgatónknak is, Katona Józsefnek is, hogy meghívtak erre a webinárra engem, és köszönetet mondanék mindenkinek, aki lehetővé tette számomra, hogy előadjak ma nektek. Thanks, madam, for being a translator. It's been a pleasure. Thank you very much. And good morning, DXN. Jó reggel, DXN, köszönöm nektek.